Köszöntök mindenkit. Az UNKP témám új játékosok azonosítása súlyozott szavazásokon volt. A munkának egy jelentős részét Keszthelyi Szilvia ELTE és MSC hallgatóval végeztem. Először definiálni fogom, hogy mi az, hogy szavazás, aztán az, hogy súlyozott szavazás, majd az, hogy nulljátékos. Mindezek után hozzáadhatunk a valódi eredményeknek az ismertetéséhez. Először is, tehát mi az, hogy szavazás matematikai értelemben. Adott n szavazónk, és m alternatívánk, ezeket szoktuk a köznyelven jelölteknek is nevezni. Minden egyes szavazó az összes alternatíván véleményt fejez ki. Ez általában érthető egy szigorúan vezetett preferencia listára, tehát az összes m alternatívát felsorolja, úgyhogy a legelső az általában legjobban preferált, a legutolsó pedig a legkevésbé preferált alternatíva lesz. Ezt hívják egy preferencia profilnak. Ez a preferencia profilnak az egyik fajtája, ez nagyon sokfajta preferencia profilt ismerünk, majd adok erre példát nem sokára. Az is egy preferencia profil, hogyha például az MRT a felét elfogadhatónak, a másik felét pedig nem elfogadhatónak jelöljük meg. Ugye itt a preferenciák között nem pontosan szigorúan rendezettek, igazából egy szavazáson nagyon sok minden engedett, egyszerű szigorúan rendezett preferenciákkal dolgozni. Ez az input, és akkor a szavazás fogja megadni az outputot. Minden egyes ilyen preferencia profil P-hez egy szavazás, ez egy függvény, ami hozzárendel egy outputot, ez az output pedig egy győztes alternatíva. Itt is definíció kérdés, hogy egyetlen győztes engedünk meg, vagy lehet holt verseny, amikor több győztes is megengedünk, az egyszerűség kedvéért mi most egy győztest engedünk meg, de ez nem karakterisztikus az összes szavazásra. Ez az elmélet. A gyakorlatban ez például úgy tud kinézni, amivel már bizonyára sokszor találkoztunk, például akár választásokon is, az a többségi szavazás, amikor minden egyes szavazónak az N-ből van egy szavazati joga, egy X-e, amit leadhat voksként az M jelölt valamelyikére, pontosan egy darab jelöltre. És az lesz a győztes, aki a legtöbb szavazatot kapta. Holt verseny esetén esetleg sorshúzás van, vagy bármilyen más szabály esetén, más szabály alapján döntjük el, hogy ki legyen a győztes, hogyha egy győztest kell kinyilvánítanunk. Ennek egy picit bonyolultabb változata, ami már annyival bonyolultabb, hogy gyakorlatban sokkal ritkábban alkalmazzák, az úgynevezett elfogadó szavazás. Itt a szavazásnak a folyamata az nem sokkal bonyolultabb. Annyiban különbözik a többségi szavazást, hogy minden szavazó nem csak egy X-et tehet be, hanem akármennyit. Tehát, hogyha valakinek az összes jelölt szimpatikus, akkor az összeset elfogadhatónak nyilvánít, és összesre szavaz. A győztes továbbra is a legtöbb szavazatot kapott jelölt, döntetlen esetén itt is tarthatunk sorshúzást. Ezek tehát példák szavazásokra. Mikor nevezünk egy szavazást súlyozottnak? Itt az inputot egy picit bonyolíthatjuk, ugyanis ez N szavazó és ez M alternatíva azzal egészül ki, hogy minden egyes szavazó egy ilyen W súllyal rendelkezik, ez általában egésznek van tekintve. Ez a szavazónak a multiplicitását jelölti, tehát hogyha valaki vett egy szavazócetlit, és mondjuk a súlya az 3 volt, akkor ezt úgy fogják megszámolni, mint hogyha 3 ugyanilyen cetlit adott volna le. Ilyen szavazással az átlagember azt gondolom, hogy kevésszer találkozik, de igazából a fejünk felett sokszor szavaznak így. Például a parlamentben is sokszor ilyenfajta szavazás van, hiszen a pártok együtt szavaznak. Ez azt jelenti, hogy egy bizonyos frakció, egy bizonyos tömörülés, az kvázi előírja a tagjainak, hogy mire kell szavazni, ezért minél több tagja van ennek a tömörülésnek, annál többször adják le ugyanazt a szavazatot blokkban, kvázi annyi multiplicitással, olyan súllyal. De vannak olyan országok, ahol például a családosok olyan multiplicitással szavazhatnak, ahányan összesen a családban van, tehát egy gyám szavazhat a gyermeke helyett is. Egyéb nagyon jó példa, amivel nem sokára teljesen konkrét példán is foglalkozni fogunk,
azaz amikor valamilyen országegységben, például az Európai Unióban országoknak kell szavazatot leadniuk. Nem minden kérdésben jogos az, hogy a kis népességű, gyengébb gazdasággal rendelkező, stb. Országoknak pontos ugyanolyan szavazati joguk van, mint az erősebb, nagyobb, hatalmasabb országoknak, ezért sokszor súlyozott szavazást tartanak, ahol általában népességszám vagy gazdasági dominancia alapján súlyozzák be a szavazó országokat. Ugyanúgy az a szabály, hogy minden szavazó, súlyozott szavazó most már valamilyen preferenciát ad le az M alternatíva felett, ebből jön a preferencia profil, hogy eddig is volt. A szavazás továbbra is csak egy függvény, ami ehhez a most már súlyozott P profilhoz egy győztes alternatívát rendel. Konkrét példa az EU miniszteri tanácsa, ami 1958 gyakorlatilag megalakulás, és 72 között a következő súlyokkal működött. 3 országnak volt 4 szavazata, 2 országnak 2, és 1 országnak 1. Sokféleképpen szavaztak, tehát volt olyan szavazás, ahol egyszerűen azt számolták össze, hogy hány ország szavazott addig, és a másik alternatívával, de volt néhány olyan szavazás, ahol tényleg súlyok alapján szavaztak, és ez le van fektetve írásban, hogy ha igen-nem szavazás van egy bizonyos előterjesztésről, akkor az ilyen súlyozott szavazásnál győzelemhez 12 összsúly szükséges. Nem kell túl sok utánanézés, hogy az ember ezt gyorsan összeadogassa. Ugye például az első 3 ország már elég, hogyha egy egységbe tömörülők, ma 12-t megalkotják, az egyik helyett a 2 kettes is beszállhat, stb. De hát nincsen olyan formáció, ahol az utolsó legkisebb országra szükség volna. Ezt így paritásra is viszonylag könnyű belátni, tehát hogyha valami az egyessel együtt 12, az egyes nélkül 12 kell legyen, meg minden más páros ebben a listában. Így a szegény egysúlyú szavazó, aki történetesen Luxemburg volt, mindegy, hogy mit csinált az ilyen szavazásokon, akár igennel, akár nemmel szavazott, a kimenetet ez egyáltalán nem változtatta meg. Ez nyilván egy furcsa anomália, és az ilyeneket esetlegesen szeretnénk elkerülni, mert nem tűnik egy jó szavazási rendszernek, Luxemburg nyilván ezt hamar észreveszi, és nem fog neki tetszeni, ha ilyesmi történik. Megérkeztünk ezzel a null szavazónak a definíciójához. Egy szavazót akkor hívunk null szavazónak, hogyha a szavazás győztese minden preferencia profilra teljesen ugyanaz, hogyha csak azt változtatjuk a preferencia profilok között, hogy a null szavazó mit szavaz. Tehát a null szavazó szavazatától függetlenül ugyanaz lesz a kimenete a szavazásnak. A következő 3 kérdéssel foglalkoztunk a null szavazó tematikájában. Egyrészt, hogy törölhető-e mindig a null szavazó, erre majd bővebben kifejtem, de az az általános válaszunktól, hogy igen, tehát nem csak változtatható neki a preferenciája, hanem el is hagyható úgy, ahogy van. A második kérdés az, hogy felismerhető-e hatékony null szavazó, hogyha kapok egy ilyen súlylistát, abból rá tudok-e bökni, hogy ő null szavazó, őnek biztos, hogy nem lesz semmilyen szava. Itt az a meglepő eredmény, hogy ez azért nem olyan könnyű ezt felismerni. És a harmadik, hogyha mégis sikerült valahogy felismerni, például a null szavazó szól, hogy ő úgy érzi, hogy ő null szavazó, és ezt sikerül igazolni is, akkor tudok-e minimálisat változtatni a súlyfüggvényen, hogy a null szavazó meg kijöjjön ebből a kellemetlen szerepből, de a többiek súlyait ne babráljam meg nagyon. És az lesz erős a válasz, hogy a legtöbb szavazásnál ez nem lehetséges, nem tudok ilyen minimális változtatást eszközölni. Következő fóliáimon ezt a 3 dolgot fogom kicsit részletesebben elmondani. Első kérdés, törölhetően mindig a null szavazó. Ugye a definíció csak azt mondta, hogy a null szavazónak a szavazata megváltoztatható, de hogy a null szavazó törölhető, az egy picit más kérdés. Például olyan szavazásokon, ahol a szavazók számától függ a győztes, ez nem igaz, mondhatjuk azt, hogy többségi szavazás van, de mindenkinek szavaznia kell, akkor nyilván nem törölhetek ki szavazatot, mert akkor nem lesz érvényes a szavazásnak a kimenete. Ezek érvényes szavazási függvények, de nagyon-nagyon mesterkéltek, viszont be tudtak azt is látni, hogy amik nem ilyen mesterkélt szavazási függvények, tehát teljesítenek bizonyos elvárásokat szavazásokkal kapcsolatban, mint például az itt felsorolt 4 tulajdonság, anonimitás, monotonitás, neutralitás és pontozhatóság. Az összes ilyen kvázi értelmes, gyakorlatban előforduló szavazási függvény, az teljesíti azt, hogy a nulljátékos és a null szavazót nem csak
szavazatában tudom módosítani, hanem ki is törölhetem az egészből. Amennyiben több nullszavazó van, az összeset kitörölhetem az egész rendszerből, és ugyanazt a kimenetet fogom mindig kapni. A második kérdésünk az volt, hogy felismerhető-e a nullszavazó. Itt első körben azt állapítottuk meg, hogy azért a legtöbb függvényre, a legtöbb súlyfüggvényre nagyon könnyű rámondani, hogy itt bizony egy nullszavazó sem lesz. Hiszen a nullszavazó csak nagyon speciális helyeken fordulhatnak elő, vagy a legkisebb súlyú szavazó az a nullszavazó, vagy van egy úgynevezett nagy súlyrés, tehát néhányan nagyon kicsi súlyjal, egy nagy luk, és aztán sokkal nagyobb súllyal jövő szavazók, akkor nagy luk alatti pici szavazók lehetnek még nullszavazók. A nagy luk természetesen konkrétabban van definiálva. Szóval, hogy amikor kap az ember egy általános egy ilyen súlyfüggvényt, akkor viszonylag gyorsan rá tudja fókuszálni a figyelmet arra a pár szavazóra, aki egyáltalán lehet nullszavazó. Ezeken belül viszont MP teljes probléma, annak a felismerés, hogy tényleg ki innen nullszavazó. Ez igaz többségi szavazásra, amit látunk, és antitöbbségi szavazásra is feltétlenül, ami kicsit furcsa szabályú, azt mondja, hogy ahelyett, hogy beixelnem a kedvenc jelöltemet, beixelem azt, akit abszolút nem akarok látni a poszton. Ez az antitöbbségi szavazás, és aztán az nő, aki a legkevesebb X-et kapja természetesen. Ezekre a szavazásokra biztos, hogy MP teljes a probléma, és azt gondoljuk, hogy a standard tulajdonságokkal, amiket az előbbi szlájdon felsoroltam, igazából már az összes szavazásra ez így lesz, tehát a bizonyításra vár. Utolsó pont, hogy tudunk-e minimálisat változtatni a súlyfüggvényen, úgyhogy nullszavazó szavazata az már számítson. Itt az a helyzet, hogy az olyan szavazásokra, ahol nehéz megtalálni a nullszavazót, ami sítésünk szerint a legtöbb értelmes szavazás, vagy talán minden értelmes szavazás, olyanokra nehéz a nullszavazónak a jelentőségét minimális súlyjal emelni. Mindig találok olyan súlyfüggvényt, ami őt kihozza a nullszavazóságból, de nem tudok olyat találni hatékonyan, ami bizonyíthatóan a legkisebb súlyaddícióval jár. Összességében tehát definiáltuk a szavazás és a nullszavazót, és 3 releváns kérdést megválaszoltunk. Köszönöm szépen a figyelmet!